2025. augusztus eleje van. Néhány nap híján éppen egy éve dolgozok ezen a rönkhajón. Készen vagyunk a faragással, a gőzöléses bővítéssel. A bővítés során részben türelmetlenség, részben gyakorlatlanság miatt sikerült néhány helyen megrepeszteni a rönkcsónakot. A gőzölés és ezeknek a repedéseknek a keletkezése az május legutolsó napján volt. Azóta a Körtvélyesi Révházba árnyékos, hűvös helyen pihen a hajó. Hevederekkel össze van feszítve az összes repedés. A hevedereken kívül a szétrepett részek megfelelő deformálása, csavarása érdekében ilyen aszimmetrikus, ideiglenes húzó elemeket építettem be. Jelen pillanatban a repedés kötözéses, varrásos rögzítése van folyamatban. Úgy gondoltam, hogy egy ilyen ősi technológiával készült, kibővített rönkhajónál nem lenne illdomos fém alkatrészeket használni. Több videófölvételen és fotón láttam, hogy az orosz régióban több helyen az iszkába szöghöz hasonló széles U-betű alakra hajlított vaskapcsokkal rögzítik össze a repedést. Én viszont úgy gondoltam, hogy autentikusabb és anyagszerűbb lenne a kenderes, kátrányos tömítéssel összehúzott repedéseket kender zsineggel rögzíteni. Kidolgoztam egy módszert a kötések megfeszítésére, ami tulajdonképpen a külhéj két oldalán aszimmetrikusan van, külső oldalon párhuzamosak maradnak a kötések, a belső oldalon viszont így van kialakítva a kötéseknek a végső fészek. Ugye a fészekbe történő befeszítés során ilyen X alakban össze lehet húzni a kötést. Előtte a csomót berakom a furatba, azért feszítettem meg, hogy a furatba bent legyen a csomó. Mind a két kötés viszonylag lazán van, tehát alá lehet nyúlni, de a befaragott mélyedés, amiben majd végül is kerül, az összehúzás irányát és mértékét mutatja. Viszonylag laza kötéseket még tudom rendezgetni, egyenletessé tenni, és utána ezzel a fűző eszközzel szépen egy külön feszítő zsinort rakom be. Ennek a befűzésénél ügyelni kell arra, hogy lehetőség szerint mindenütt a korábbi kötözésnek a öltései alatt menjen el a zsinór. És
Amikor megvan a 4-es fogás, akkor szépen összefeszítjük. Lehet látni a feszítés hatására, bemegy már abba a fészekbe, amelyikbe véglegesen lennie kell. Egyszerű kettős csomó. Meglehetősen szőrös ez a impregnálatlan zsinór. Ez segít abba, hogy jól összetapadjanak a szálak. És ezzel elkészült egy kötés. Így ballagunk végig. Ugye a korábban a repedésbe beillesztett kenderzsinór, itt látszik, az már át van itatva kátrányos lenolajjal, illetve a furatok is, meg a vésett árkok is át lettek már itatva, forrón összekevertem a lenolajat a fakátránnyal, és azzal itattam be az anyagot. Öltésre furatok elő vannak készítve, más dolgunk nincs, mint szépen befűzni és elindítani a öltéseket. Nyilván ahogy az embernek a keze meg a kesztyűje kátrányosodik, ugye egyre inkább ragacsos lesz minden. Ez nem egy egyszerű történet, de nagyon szépen meg lehet csinálni. Szépen megyünk sorba. Fűzögetjük, öltögetjük, egy öltés, két öltés, három, tehát négyszeres minden egyes öltés. Úgy van, direkt aszimmetrikusak ezek az X alakú minták, tehát egyik távolabb, a másik közelebb van, ennek az a értelme, hogy a furatok azok ne azonos farost mentén érjék a fát, mert akkor a farost mentén a furatok kiperforálnák, és gyakorlatilag sokkal könnyebben széjjel repedne a külhéj. Ezt kerüljük el ezzel a aszimmetriával. Igen, és itt lesz a negyedik. Ezen a lyukpáron az utolsó öltés. És indulhat a csomózás. Megint nem kell még erőlködni azzal, hogy túlságosan vastag legyen. Szépen egy kis faékkel aláfeszítünk. Raktam ki ezt a kis szerszámot. Így. Szépen be lehet húzni a